Balatonendréden vagyunk, Siófoktól 10 km-re, a Balatontól légvonalba 3-4 km-re. Azért mondom a két fő szomszédunkat, mert igazán ez határozza meg a településünknek az arculatát is, és hát nyilván a településünknek a fő gondolatait, mert valamikor, ugye, mint minden kis település, mezőgazdaságból éltünk, földművelésből éltek az őseink, aztán a Balaton népszerűsége hozta a turizmust, és igazán most már azt kell, hogy mondjam, hogy a Balatonendréd is egy turisztikai attrakció, és hát ezt igazolja a mai nap is. Gáspár János vályogfalépítőmesternek a birtokán vagyunk. Itt neki több háza is van, amit ő épített, ő újított fel, és Balatonendréden így két helyszínen kerül megrendezésre a 4. Országos Vályogépítészeti Szakmai Nyílt Napok és RegioEarth Fesztivál rendezvény. A RegioEarth egy nemzetközi baráti társaságból alakult fesztiválsorozat, ami minden évben más országban rendeződik meg. Ez alapvetően Közép- és Dél-Kelet-Európa országait fogja össze. A RegioEarth Fesztivál keretében szerveztünk meg egy hétvégi vályogépítészeti szakmai nyílt napokat, amiben már így a környezettudatos építészettel egybevonva elemeztük a vályogépítészetnek a fontosságát, és ugye ezen belül volt nagyon sok szakmai előadásunk, kiállítónk és műhelymunkánk is. Ez a közösség minden évben egyszer összejön, kicseréljük az információkat, építjük a hálózatunkat, egymástól tanulunk, tudjuk, hogy ki mivel foglalkozik, és ez szép lassan fejlődünk. Együtt sokkal könnyebb csinálni ezt, mint egyedül. A másik nagy fókuszpontja ennek az egész eseménysorozatnak az pedig az, hogy társadalmasítsunk. Tehát, hogy érjünk el minél több olyan embert, laikus embereket, akik egyébként nem hallanának arról, hogy kortárs vályogépítészet. Sokan eznek csak a népi mi voltával találkoznak, de az, hogy ezt lehet élhető, modern otthonokat csinálni ebből az anyagból, vagy a meglévő 100 éves házainkat is föl lehet úgy újítani, hogy az lakható és modern és kortárs, és senki meg nem mondaná, hogy ez nem tegnap épült, és ez valami műrusztikus fal, hanem tényleg ez igazából rusztikus. Ezt meg kell mutatni az embereknek. A RegioEarth egyik célja, hogy a földépítészeti, vályogépítészeti technikáknak a hagyományos, de talán inkább a legmodernebb megjelenési formáit bemutassa. Ezt az adott régióban, ez a közép- és délkelet-európai régió, amire maga a rendezvény koncentrál, hiszen az alapítók is innen származnak, és a legtöbb vendégünk innen érkezik egyébként. És ennek a régiónak a vályogépítészeti, földépítészeti hagyományait bemutassa, és ez alapján a modernebb technikákat is. Yeah, this is fine. But now if you put it maybe they bother for, like first they bother, just like a check, like. Ami nekem célom volt, hogy megmutassam mindazt a hagyományos vernakuláris népépítészeti vonalat is, tehát hogy ami jelenleg elérhető, meg ismert vályogépítészetből, ahol vályogházainkból, amit általánosságban a lakosság ismer, családi hagyományokból, vagy éppen újonnan megvásárolt épületeinkből, hogy ennek a felújítására, meg az anyag ismeretére térjünk ki, és emellett pedig, hogy megjelenítsük azokat a modern technikákat, ami hosszú távon is és kortárs módon is már alkalmazható, így a 3D nyomtató technikákat, a CLT házakhoz például felhasználható vályogépítészeti technológiákat, vagy egyéb olyan szalmaépítészeti vonatkozásokat, ami oda-vissza nagyon jól barátságban van ugye a vályogépítészettel. Ez tudatosan nem konferencia, nem egy 20. konferencia, hanem ez fesztivál, ez buli, itt van este táncház, koncert, most lesz filmvetítés is, vannak workshopok, családbarát rendezvény, gyerekeknek van külön program, felnőtteknek van felnőtt megőrző itt a kocsmában, hát hogy nagyon sok szerteágazó, nem feltétlen vályogépítészethez kapcsolódó, kísérő, színesítő program is van, hogy ne egy uncsi konferencia legyen, hanem hogy ennek legyen egy ilyen élményfaktor része. A fesztivál megnevezés az igazából azon alapul, hogy azért ez egy kötetlen rendezvény, nyilván van egy nagyon komoly szakmai része, tehát itt előadások, workshopok,
kiállítók, igazából nem is csak a vályogépítészetről, hanem a környezettudatos építészet területén tevékenykedő neves magyar és külföldi szakemberek vannak jelen. Úgyhogy ez valóban részben egy szakmai rendezvény, ugyanakkor az is a célunk, hogy a laikus közönségnek be tudjuk mutatni azt, hogy mi mindent lehet a vályoggal kezdeni ma is. Akiket érdekelnek ezek a dolgok, szeretnék környezettudatosan felújítani a házát, a vályogházát jól felújítani, úgyhogy ne kelljen 2 év múlva újra, ne legyen vele probléma. Azt a közönséget céloztuk meg, illetve azt a közönséget, aki gondolkodik úgy vályogba, mint a jövő építőanyaga. Tehát ugye nem csak az, hogy az már tényleg egy régi ház, meg csak parasztházat lehet belőle, nagyon sok modern házat lehet. Ennek az oka, hogy vannak bemutatóházaink is, tehát el is vittük a résztvevőket olyan helyekre, ahol teljesen modern, akár luxus kategóriás vályogházakat is meg tudtak nézni, de meg tudták nézni a teljesen hagyományos hajópadlós házakat is. A 4 napos rendezvény úgy jön össze, hogy 4 nap, ami egy nagyon professzionális képzést tartottunk egy szűkebb létszámú csoportnak, ezzel a nemzetközi oktatógárdával egy európai tanúsítvánnyal rendelkező képzést adunk át nekik, amiből a végén vizsgát tesznek és jogosultakká válnak ennek az oklevélnek a használatára. Ez egy nagyon komoly, intenzív képzés, és elsősorban idén a dekoratív, ilyen természetes anyagú felületképzésekre fókuszál. A másik része, ami egy sokkal nyitottabb, a laikus közönséget szólítja meg, mondjuk családi programnak nagyon jó, ez maga a fesztivál, ezt terveztük a hétvégére, tehát ez a 2 program fut igazából most már párhuzamosan. És így a régió Earth ernyője alatt lett most 2 nagy rendezvény, ez a nyári egyetem jellegű intenzív tudásátadás egy szűkebb csoportnak, és ezt nyitottuk ki hétvégére a nagy közönségnek az ajtót, akik beláthatnak ebbe a workshop munkába is, illetve ezen a fesztivál jellegű eseményen, amit az előbb elmondtam, ezekkel az élményprogramokkal, és meg annyi kiállítóval, kézművessel, építéssel személyesen találkozhatnak. A fesztiválon az egy nagyon fontos célunk, hogy minimalizáljuk a belépőjegyek árát, tehát hogy a laikus közönség ehhez a tudáshoz minél könnyebben és minél olcsóbban hozzá tudjon jutni, mert azt tapasztaljuk, hogy ugye így az internet korában nagyon sok információ kering mindenhol, és nagyon sok téves információ is, és nagyon fontos az embereknek az edukálása ezekben a témákban. Úgyhogy szeretnénk, hogyha ezek minél egyszerűbben elérhetőek legyenek, és mi így tudunk szolgálni ezzel a rendezvénnyel. Engem az első 10-12 évben szinte ilyen őrültek néztek, hogy még ezekkel a házakkal foglalkozni, mert ez már a múlt, meg építeni kell újat, meg itt a gipszkarton, meg itt a hungarocell, meg minden, hogy még kell ezzel ennyit kilódni. És az első 10-12 évben a szakmában az így telt. És akkor utána lett egy elég nagy változás, elkezdte az embereket érdekelni, elkezdte érdekelni azt, hogy egészséges környezetben legyenek. Mert azért az, hogyha csak kicsit utána számolunk, az életünknek legalább 1/3 a házunkba töltjük. És az nem mindegy, hogy mondjuk akár egy lemvászoninkban van az ember, vagy egy nejloninkban. Hát a Jánossal jött a szakma. Először csak 1 házat újított fel, aztán 2-t. Igazán megismerték az itteni iparosok is, elfogadták, hogy ő egy milyen szaktekintély, és hát innentől már egyenes volt az út, a mi barátságunk is itt köveződött. Sokan érzik azt, hogy egyre kevesebb betont kéne használnunk, nem kéne feltétlenül mindig új épületeket építeni, talán a regeneratív irányokba kéne tovább menni. Nagyon szerencsés helyzetben vagyunk, mert akik valahogy kapcsolódnak ehhez a vályogépítészeti technológiához, látják ennek a jövőjét. Akár csak abban a kis millióben, hogy nekik van egy vályogházuk, és ők lehetőség szerint a következő 50-100 évre tervezik, hogy ez a ház még állni fog, és megfelelő módon
módon képviseljék az ő érdekeiket, vagy a családjuk érdekét. A másik vonatkozásban meg egyre több olyan építész, tervező, vagy akár műszaki ellenőr kolléga is látogat el, vagy főépítészi vonatkozásban látogat el a rendezvényeinkre, és kiemeltem most is, ugye többek szerepeltek a mostani rendezvényünkön, ahol ugye az nekik a céljuk, hogy megismerjék ennek a jelenlegi és a jövőbeni lehetőségeit, tehát hogyan lehet tényleg egy kortárs, modern módon ezekből az építőanyagokból, a természetes építőanyagokból építkezni és tervezni. Ugyan villanyszerelő vagyok, de nagyon-nagyon szeretnék vályóházas projekteket is megtalálni, de ez az kell, hogy értsek is hozzá, hiszen ez annyira más munkát, anyagokat és hozzáállást igényel, mint egy átlagos felújítás. Örültem, mert tudtam, hogy itt nagy dózisban sok mindenről fogok tudni tanulni, meg a legjobb szakemberekkel tudok találkozni. A barátság, a szakma, a domborzat, mert a domborzatunk tökéletes az agyag, illetve hát a vályogkészítés, ez nagyon jó agyagos területeink vannak, úgyhogy a fesztivál, a szakmai nap, a barátság, agyag és a sár hozta ide hozzá. Számomra elillant minden olyan kételj, hogy ez a föld, mint építőanyag alkalmazható. Tehát bebizonyosodott számomra, hogy ebből gyakorlatilag nagyon sok mindent, szinte mindent meg lehet csinálni. És azt gondolom, hogy ez a legnagyobb hozadéka egy szakmabelinek a Régi-Orsznyádi Egyetemén. Olyan anyagokat tudunk használni, ami tiszta, ami nem allergizál, ami sok esetben helyben elérhető. Tehát nekem ez volt már régebben is a preferenciám így a felújítások során, tehát minél több olyan anyagot, amihez nem kell 100 kilométereket utaztatni, terhelni a környezetet, hanem itt helyben használható, és ha bontásra kerül, akkor helyben el lehet használni is, másra is, meg nem okoz komolyabb környezeti terhelést. Mindenki, aki tudta, szabaddá tette magát, és egy emberként jöttek el a rendezvényre, és minden nehézséget félretéve és problémázás nélkül képviselték ezt az ügyet. Ez egy fantasztikus élmény volt, ez a kohézió, ami így abszolút mutatja azt, hogy ennek van egy nagyon erős jövőképe, hogy vannak már most egy akkor olyan erős mag, amire látszik, hogy ez a sok ember, aki eljött, azért itt több száz fő erre a hétvégi rendezvényre, és már előregisztrációban amennyi jegyet eladtunk, hogy nagyon nagy érdeklődés van erre, és hogy azok, akik ezt a szakmát már képviselik, és tervezőként, kivitelezőként részt vesznek benne, hogy ennyire egy emberként álltak emellé az ügy mellé. Ez nagyon-nagyon jó érzés volt így első kézből levezényelni. Mindenki számára ad értéket, aki idejön, akár magánemberként, akár szakemberként, autentikus. Szerintem, mert azok a szakemberek, akik ezen a területen dolgoznak, ők már jelentős tapasztalatokat gyűjtöttek ebben, és hát hogy is mondjam, nagyon magyar vagy hagyományos, hiszen ezek a technikák, amiket most újra felfedezünk, ezek nagyon régóta együtt vannak velünk. Rengeteg, ahogy itt az egyik előadásban is elhangzott, több mint 500 000 ház van csak vályogból. Nagyon-nagyon nagy kultúrája volt ennek itthon, és én nagyon örülök annak, hogy ez visszatérőben van. Mert a fenntartható építkezés azt szerintem rendkívül fontos a mai világban. Ha valaki itt kedvet kap, és jobban elkezd érdeklődni az egyes technikák iránt, akkor itt Magyarországon a Környezettudatos Építők Szervezetével érdemes felvenni a kapcsolatot. Ott azért havi szinten, de néhány hetente inkább vannak olyan műhelymunkák, amik már egy egész napos vagy egész hétvégés oktatást, egy komolyabb, intenzívebb képzést adnak. Hát ez nyilván a magyar része, a külföldi oktatókkal pedig itt a Régi-Őrszön tudnak találkozni 3 évente.